arcán szétrugni soha. Szabad fogásba vagy kötött fogásba kitöröm a kezedet. Ma nem volt beke. Akkor eddig a homlokomat láttam, akkor így is elmondom, hogy elfáradtam, de amúgy faszom volt az edzés. Anyukámat, apukámat. Csinálunk egy közös képet. Csinálunk egy közös Interjú képet elrontása. az Instagramra. Marci, ez igazi geci? Nem. Nem? De majd fogok. Küldjetek rózsát! Köszönjük a rózsát! Drága szívem, köszönöm neked a rózsát. Köszönjük a rózsát! Hozzátok nekünk 100-an. 1000 like és nyakra ugrok. Jó a hangosítás? Nem. Küldjetek rózsát! Köszönjük a rózsát!